csodálatos Baril Beach, Portugáliában. Így néz ki. Gyönyörű szép fehér homok, ameddig csak ellátunk. Különben ott az Anita is, meg a Trixie is. És ami itt különleges érdekesség, az ez a fehér homok, ami csikorog. És ezt mindjárt meg is mutatom. Tehát így csinálok a kezemmel. Nagyon érdekes. És ez valójában miért csikorog? Ezt csak azt gondolom, hogy annyi szilikon van benne, hogy mint a gumi megtapad egymáson, és ilyen hangot ad. Na, csak ezt akartam bemutatni.